végezni azért az önzetlen szolgálatért, amelyet az ország kisebb-nagyobb közösségeiben napról napra végeznek. A Biblia sok nagylelkű férfi és nő életpéldáját állítja elénk, mert sokat és sokaknak szolgáltak. Jézus tanításában a nagyjálevés útja a szolgálat. Isten szemében az a legnagyobb, aki a legtöbbet szolgál. Ez az igazság ma is érvényes. A családnak és a társadalomnak égetően szüksége van olyan szolgáló férfiakra és nőkre, akik őrzik és védik a rájuk bízott személyeket, akik hűségesen vigyáznak mindarra, ami érték, és biztosítják a rendet a békés, nyugodt élethez. Különös tisztelet és elismerés illeti a polgárőrség tagjait, akik családjuk mellett szabad idejükből térítésmentesen vállalnak szolgálatot a közösség javára. Most, amikor megköszönöm mindnyájuknak a közösségért vállalt legkisebb szolgálatukat is, Isten bőséges áldását kérem életükre és szolgálatukra. Kívánom, hogy derűs örömmel, diszkréten, alázattal, csendes hűségben szolgáljanak továbbra is a helyi közösségben és magyar hazánk javára. Szent László király, a polgárőrök védőszentje, könyörög érettünk. Áldjon meg benneteket, életeteket és munkátokat az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen.